Az egész életedet tisztán látod magad előtt, ha úgy érzed, már mindent tudsz saját magadról, és nem lesz több kérdésed sem. Jó ember vagyok, aki rossz dolgokat művel, vagy rossz ember, aki helyesen cselekszik. Ha túl sokáig állarcot viselsz, ezt elég nehéz külön választani. A nevem Dexter, és embereket ölök, rossz embereket. Embereket, akik megérdemlik. De mindenki, aki tud róla, már halott. A legtöbben azt gondolják, én egy rendes srác vagyok, tökéletes pasi, gondos testvér, mert az emberek azt látják, amit látni akarnak. De senki sem tudja, hogy mi vagyok valójában. Hős vagyok azáltal, amit teszek, vagy a hősök csak megihlettek. Csupán jó vagyok, vagy igazán jó vagyok. Dexter. Szombaton 21 órától dupla epizóddal a TV6-on.